Kulcs az autódhoz. Szia Attila! Szia Imola! Nagyon sokféle témát érintettünk már eddig, beszéltünk mindenféle alkatrészről, sérülésről. Most egy picit általánosabban beszéljünk arról, hogy abban az esetben, ha én tudom, hogy mondjuk 6 hónap múlva lejár az autómnak a műszaki vizsgája, mikor, hova kell bejelentkeznem, és mi történik? Célszerű egy márkaszervizbe bejelentkezni, mivel itt egy körben megoldanak vizsgára felkészítést, illetve a műszaki vizsgáztatást is. Javasolnám, hogy ugyanazzal a metódussal, mint hogy szervizbe is bejelentkezünk, fel kell hívni a munkafelvételt, időpontot foglalni, és a kollégák betervezik a műszaki vizsgálás, illetve a felkészítésre az autót. Nálunk azért célszerű így egyben felkészíteni, mivel nagyon nagy raktárkészlettel rendelkezünk, ezért gyorsan lehet végezni a felkészítést, illetve a vizsgáztatást is. Miből áll az autónak a felkészítése? Mit tesztek? Az autó felkészítése az úgy indul, hogy a szerelő kollégák átvizsgálják az autót, megnézik az alvázat, futóművet, fékpadon végigviszik az autót, ellenőrzik a fékhatást, lengéscsillapítókat vizsgálunk, illetve egy műszeres diagnosztikát is elvégzünk rajta, az elektronikai rendszer állapotát ezáltal megvizsgáljuk. És ha mindent rendben találtok, akkor mehet az autó műszaki vizsgára. Akkor megy a vizsgabázisra, és akkor levizsgáztatjuk az autót. Köszönöm szépen! A biztonságos közlekedés szempontjából nagyon-nagyon fontos, hogy az autó műszaki állapotára folyamatosan odafigyeljünk, és hogy időbe menjünk el egy szervizbe, hogy a műszaki vizsga is rendben legyen.